Kedvenc mindenem a biciklim, kedvenc mindenem szerelem, kedvenc mindenem elvisz engem bárhová, ahová csak képzeled. Na, sziasztok! 2024. június 20-a van, a helyszínünk München, és éppen nyári napforduló van, azaz ma a leghosszabb a nappal és a legrövidebb éjszaka most következik, és hát mit is csinálhatna az ember más, mint hogy egy kiváló alpokerékpár túrába ismét belekezd. Jelen esetben rólam van szó, és évek óta vissza is térek, ahogy tudjátok, idén sem lesz ez természetesen kivétel. A lendület a régi, én is a régi vagyok, ami viszont új, mutatom, új kerékpár érkezett a rendszerbe. Ez egy kategóriaváltás egyébként, tehát mountain bike után egy cross kerékpárom van, ezzel inkább megérkeztem végre a kategóriámba, szóval egy frissített, újabb és egy kicsit jobb géppel fogok innentől kezdve járkálni a világban, és az első állomás értelemszerűen München. Most itt vagyunk a főpályaudvarnál, és egy kicsit körülnézünk majd a belvárosban, utána pedig Allershausenbe lebiciklizek, és ez lesz végül is a nap programja. Egyébként Európa-bajnokság van most az országban, és itt Münchenben pár perc múlva éppen kezdődik egy mérkőzés. Lehet, hogy ennek is látszanak majd a nyomai, de elsősorban most nem ezért jöttünk, hanem azért, hogy a belvárost bevegyük, és Németországban is egyébként életemben először biciklizek, és ez lesz ezzel a 11. ország, ahol életemben kerékpárral járok. És utána pedig egy kéthetes Alpok kerékpártúra kezdődik. Nagyszerű lesz, ahogy lenni szokott, ahogy megszokhattátok tőlem. Tartsatok velem, érdemes lesz. Afternoon, the days are ending real soon in the summer. I lost my heart and I found a home. We're far apart but we're never alone in the summer. Dear Louise, almond seeds. Dear Louise, apple trees. Dear Louise, just as well. Being a home to every degree in a white house overlooking the sea in the summer. Playing the songs on the radio where guessing the fast from the patio here in the summer. Dear
Na sziasztok! A helyszínünk Lenggries vasútállomása, és ez az északi Alpokalja egyik kapuja egyébként, tehát még itt vagyunk Németországban, és a mai nap lesz az Alpokba való betörésnek a napja. Az úti cél nem más, mint Jenbach, ahol már jártam korábban, nem is egyszer, és menet közben megnézzük majd az Achenzét, ami már Ausztriában egy csodaszép alpesi tó, körülbelül 1 kilométer magasan, egy szép elnyújtott víztükör, és fölötte pedig a Dálfazer vízeséshez felsétálok, és utána pedig Jenbachig legurulok, tehát a nap megmérettetései ezek lesznek. Ez egy magashegyi nap lesz olyan értelemben, hogy már magas hegyekkel körül leszek véve, de még nem kell nagy szintemelkedést megtennem majd, tehát az igazán nagy falatok csak ezután fognak jönni, tehát el kell valahol kezdeni. Ebben a pillanatban, ebben a másodpercben törjünk be az Alpokba. 2024 kezdődjön meg etéren is. Raise your hands closer to the sky. See the stars, their lights will never die. Sing a song and please don't ask me why. I know you can, you should really try. One more step and one more thing to do. Do you feel that I'm always with you? There's no tears and there's no need to cry. I just see the multicolored light. To know how to say, to know how to express, to know how to explain, but you should do your best. To know how to say, to know how to express, to know how to explain, but you should do your best. I don't know. We're in love, we just stay side by side. We're in love and we have no more fights. And I want to be with you tonight. Come to me, look into my eyes. An almost world, try to realize. Look around, wish I happy life. Please image you a funny child. Just forget. A nap utolsó látványossága jön, a Dálfazer vízesés. Remélem, hogy még az előrejelzett vihar előtt feljutok, illetve lejutok. Know how to explain, but you should do your best. To know how to say, to know how to express, to know how to explain, but you should do your best. I don't know, to know. To know how to say, to know how to express, to know how to explain, but you should do your best. To know how to say, to know how to express, to know how to explain, but you should do your best. Na sziasztok! A dátum június 22 és az időpont reggel 8 óra után kicsivel, és Mayrhofenben vagyunk, a Zillertal nevű hatalmas osztrák völgynek a végében, a torkában. Innen 3 völgy ágazik ki, megpróbálok mutatni valamit, amennyire a házak engedik. Hát szinte semmit nem fogok tudni mutatni, de mindegy. Az egyik irányban Hintertux van, egy következőben a Schlegei Speicher nevű tó, és én pedig itt valahol egy harmadik irányból a házak mögött fogok elmenni, és mind a 3 völgyben volt már szerencsém járni, 2019-ben, 21-ben és most 24-ben jön a harmadik bal oldalon, és tudni kell még, hogy ez egy B-terv, amit csinálok, mert
a hóhatár lentebb van, mint vártam az évnek ebben a szakában, illetve hűvös idő is van, szóval nem szeretnék annyira magasra felmenni, mert egy kicsit veszélyesnek tartom. Már úgy értem, hogy hűvösnek, szóval egy 1850 méter magasra vezető úton tartsatok velem, nem lesz unalmas, 1200 méter szintemelkedés vár ránk, és egy nagyon dús levegőjű, nagyon kellemes Alpok völgyben tarthattok velem a következőkben. Gyerünk! Na, mutatom az osztrák tájak erejét. 4 tehénre jut, 1 vízesés. Hát van mit javítani ezen az arányon. Ha legközelebb erre járok, remélem, hogy minden tehénnek lesz egy. Újabb legendás teherek. Sziasztok! Ha eddig valakinek nem lett volna egyértelmű, ez a gát a cél ma, illetve ennek a teteje. Ott van az étterem valahol. A Speicher-Ziller Gründel nevű tavat elértem. Ezt a szót ki akartam mondani, még mielőtt bármit mondanék, hogy legyünk túl a nehezén. Szóval itt vagyok, a tengerszint feletti magasság 1850 méter, és nézzünk kicsit körül, lássuk körbe a világot, a tájat. Egy klasszikus duzzasztott magashegyi tóról beszélünk. Itt van ugye a víztükör maga, itt a zárógát, és itt pedig a mélység. Ez igen. Fantasztikus mérnöki kreálmány, hogy 150 méter magasan szerintem vagyunk legalább, és vihart jósoltak mára, egyelőre még nincsen semmi, de hát látszódik, hogy nagyon fenyegetően gyülekeznek a felhők, és hát nagyon ordas, nagyon szép a táj. Ezek a hófötte csúcsok június vége felé lassan egészen elképesztők egy alföldi szem számára, és nekem ilyenjeim vannak, szóval sikerült az első csúcshódítás, és nincs más hátra, mint hogy leguruljunk. Tartsatok velem!
Na, sziasztok! Ma székhelyváltás van, Országba fogok utazni, és országváltás is egyben. Szóval a napfényes Itáliában, hát majdnem napfényes, eléggé komoly felhők kúkoskodnak itt a hegyekben, szóval innen köszöntelek benneteket. Pipiténóban leszálltam menet közben, hogy legyen egy napközbeni program, és a Cascate di Stange lesz a mai tervem, vagy Gilfenklam németül, mondjuk el németül is, mert Dél-Tirolban vagyunk, ahol a német nyelv dominál. Ez egy szurdok, sok-sok vízesés. 2 évvel ezelőtt már próbáltam ide eljönni, akkor egy sácsúszamlás miatt le kellett mondanom, illetve úgy értem, hogy csak az egyik fele volt nyitva, de én szerettem volna megvárni egy alkalmat, amikor az egész nyitva van. Remélem, hogy azóta megcsinálták, nem néztem utána. Úgyhogy tartsatok velem, egy nagyon szép vízes program jön, nézzük! Mielőtt a séta megkezdődik, néhány nem új keletű rafinéria, kerékpár sisakkal együtt lelakatolva. Itt pedig a bokor mögött egy szépen felcímkézett, nehezebb csomag. Nem akartam már hozni magammal, reméljük, hogy nem érjelte senki illetéktelen. Na jól van, ebben a pillanatban indulhatunk is. Na, véget ért a szurdok. Hát eszméletlen szakaszai voltak, főleg a szűkebb részek. Hihetetlen. És most egy másik úton sétálok ám vissza. Itt látszik, hogy még érik a bodza. 1100 méter magasan ez végül is normális. Szóval nézzük ezt a kis gyalogösvényt lefele, Stangébe.
Na jó reggelt, sziasztok! A mai terv a Penegál nevű hegy lesz, és a helyszínünk most itt Bolzano. 1737 méter magasra fogok felbiciklizni, és kb. 1500 méter szintemelkedés vár majd rám. Egy eléggé standard csúcsmászás lesz ez, és egy hajmeresztő kilátás lesz majd a tetején az Adige folyó völgyére. Majd látni fogjátok, nagyon szép és nagyon impozáns lesz onnan a kilátás, egész Bolzanót be lehet majd látni, illetve a völgy környező falvait, tehát nem az aprajából való mindaz, ami látványvilágban a mai napon rám vár. Szóval tartsatok velem, egy érdekes és kalandokkal teli nap jön. Egy életmentő láncolajozás, és mehetünk tovább. Még nem a csúcstól jelentkezem, ez még egyelőre a Passo Mendola, és nem is terveztem matricát ragasztani, de hát ez egy annyira vicces tábla és egy olyan óriási lehetőség, hogy a 3000 matrica után tegyek föl én is egyet, hogy ki nem hagynám, szóval egy jó Benzebike bike-ot egy viszonylag üres helyre tegyünk is föl. 1364 méter magasan vagyunk egyébként, és 1737 a Penegál, ami arra fele van valahol, 373 méter van még hátra, nyomjuk neki. Kérem szépen, egy kis hazai íz, Magyarország alakú úthibát találtam, ide nézzetek!
Nos tehát itt vagyok a Penegálon, 1737 méter magasan, csak kinyögtem a végét is. A vége már a meredekségi százalék tekintetében keményebb volt, szóval meg kellett jobban izzadni és küzdeni. És itt van a csúcsétterem. És hát mesélhettem volna azon a közbenső állomáson, de nézzétek körbe a tájat. Hát nem semmi. És itt parkol a biciklim bal oldalon. Nagyon ritkán tudom megmutatni, hogy honnan is jövök. Ott van Bolzano, ott van az én induló állomásom, és értelemszerűen ott is térek majd nyugovóra. Szóval a túra eddigi legkeményebb mászásán túl vagyunk. Egy kis evés, egy kis ivás, egy kis körülnézést még beiktatok, és utána legurulok, ahogy szoktam. Tartsatok velem! Na sziasztok! 2 átszállás és kb. 6 óra vonatozás után Édolóba megérkeztünk. Kb. 700 méteres tengerszint feletti magasságban vagyunk. Itt van rögtön a biciklim, és itt pedig egy valamilyen hősi szobor, felette pedig az olasz zászló lengedett, és körbe lehet látni szépen a hegyeket, sőt az aljukat csak, ahogyan itt magasodnak körülöttünk. És ez lesz a szálláshelyem, és holnap innen indulok majd neki a Passo Gaviának. Tehát Édolóban vagyunk, és először körülnézünk itt a városban, és utána pedig holnap majd látni fogjátok, hogy mi vár ránk. Escucha el grito de tu voluntad, como pide con todas sus fuerzas libertad. Ponle nombre a tu felicidad, que te quite el sueño y va dibujando una parte de ti en el libro del fin de los tiempos. Abre la puerta, empieza a caminar. No escojas rumbo, solo déjate llevar. Si tienes mano, ofrécela a alguien más.
tienes corazón, enséñale que amar es más que un bello momento. Es como un niño corriendo, gritando en el viento. Te quiero, te quiero. Na, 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 na. Es la voz que le canta la libertad. Na, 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 na. Es momento de hablar y decir la verdad. Na, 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 na. Date la oportunidad de llegar más allá. Dime si recuerdas cuándo fue esa última mañana en que sentiste muchas ganas de vivir amor. Dime si has estado enamorado y la música te ha llevado a escribir. Sziasztok, kecskék! Hogy vagytok? Jó kolompolni ma? Na jó, legyetek! Ese mágico momento en que tu alma se hace una con el universo. Na, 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 na. Es la voz que le canta la libertad. Na, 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 na. Es momento de hablar y decir la verdad. Na, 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 na. Date la oportunidad. Na, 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 na. Es la voz que le canta la libertad. Na, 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 na. Es momento de hablar y decir la verdad. Na, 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 na. Date la oportunidad de llegar más allá. Jó reggelt, üdvözlök mindenkit! Június 27-e van és a helyszínünk Édolom. És ma van a túrának talán a király etapja, viszont hogy a legmagasabbra tervezek fölbiciklizni, az biztos. 2621 méter a cél. 7-es százon vagyunk most körülbelül. Egy egyszerű kivonással kitalálható, hogy miért is van az, hogy 6 óra múlt kicsivel, és már ilyen korán reggel elindulok. Ez lesz egyébként a felhaladásnak a völgye, tehát egy pusztító, csodálatos és világon túli mászás következik. Ha jól vagyok informálva, még hó is van fent a vidéken, tehát egy nem hétköznapi mászásban gyönyörködhettek majd ti is, ahogy én is. Tartsatok velem, megéri!
háttérben látható havas csúcsok az Adamello hegycsoport részei, és ennek a túloldalán található egyébként a legnagyobb gletszer, ami teljesen Olaszország területén terül el. You know I'll be waiting. You know where to place. Now keep your position and just let me live my life. 1258 méter magasan Ponte di Legno a helyszín. Körbe mutatom ezt a helyet. Nagyon sok a havas csúcs, kifejezetten közel itt a környéken, és egyébként ez egy elosztó pont nekem, már olyan értelemben, hogy ketté osztja a túrát. Eddig lazábban jött az emelkedő, most már határozottabb szintre fog lépni, és ebben a kis csurgóban fel fogom tölteni a kulacsaimat, mert nem tudom, hogy arra felé, amerre menni fogok, mennyire lesz majd víz elérhető. Szóval ez még hátra van, egy kicsit körülnézek itt Ponte di Legnóban, és utána harapunk bele a nehezébe. Hát senki ne higgyen a 114%-nak, higgyétek el, hogy a 14 is megteszi. Az első hó volt körülbelül 2300 méteren. Kezd a régi út nagyon vadregényessé válni. Take me
Üdvözlök mindenkit! 2619 méter magasan a Passo Gaviát elértem. Itt van a biciklim, és itt pedig a tájat. Nézzétek meg körbe, hát egészen elképesztő. Mindenki nyugodjon meg, nem váltottam bolygót, nem váltottam univerzumot, ez bizony a Föld, és Olaszországnak az egyik legmagasabb közúti hágója. És volt egy nem kis eső, amikor ide felértem, és most 3:46 van, most már teljesen elállt, ahogy láthatjátok, már a kameraképen sem hullanak az esőcseppek, tehát lassan legurulok, kicsit megvárom, hogy az aszfalt száradjon már amennyire tud. Most körülbelül 10 fok lehet itt, és amint eltelik egy kis idő, úgy rendbeszedem magam, felöltök magamra minden ruhát, eléggé téliesen vagyok már most is öltözve, ahogy láthatjátok, de még egy vastag kesztyű is rám fog kerülni, szóval felkészítem magam rendesen, és legurulok Ponte di Legnoba, utána pedig Édolóba. Mindenkit, a dátumi már július 28-a, a születésnapom egyébként, és immár úton vagyok, vonatúton vagyunk, a cél Pádova, és egy pihenőnapot tartok a tegnapi nap után, mégis 2000-2100 méter szintemelkedést meg kellett oldanom, és 38 kilométeren keresztül folyamatosan másztam, ami eléggé megterhelő, tehát nem véletlen az, hogy ma nem hajtom túl a napot erőnléti tekintetben, tehát egy veronai városnézés a cél. Egy kb. 4 órát fogok eltölteni a városban, és utána pedig Padovában landolok majd.
Sziasztok, jó reggelt, üdvözlök mindenkit! Június 30-a van, és a hónap utolsó napja, és Pádova a helyszín. Még reggel van, 7 óra múlt kicsivel, és egy vasárnapi nap van. Nem is beszélek túl hangosan, ne keltsük fel az utca népét. És megszokhattátok tőlem általában, hogy itt az Alpok környezetében magasegyi napokra török, de most egy dombvidéki napot iktatok inkább be. Padova környezete nem bővelkedik a magas hegyekben, viszont itt van egy szép dombság, a Colli Euganei. Ez lesz az elsődleges célunk. Azért is indultam korán, hogy még ne kelljen annyira nagy hőségben másznom. Tehát ez az első dolgunk, és a végén megnézek egy kisebb települést, majd egy nagyobbat, aminek Rovigo a neve. Tehát ez lesz a mai túra, nem lesz unalmas. Ettől senki ne tartson, kellemes kikapcsolódást kívánok magamnak is, és nektek is. Nézzük, hogy mi vár ma ránk. A filmjeim rendszeresebb nézői nagyon jól tudják, hogy miért álltam meg ennél a Pádova táblánál. Itt szokott lenni az én kis matricám, ami hát most nagyon szépen eleresztette magát, talán a közelmúltbeli esőzések miatt, szóval újítsuk is meg. Így tökéletes. Tehát 601 méter magasan, a Colli Euganei legmagasabb pontját már el is értem, Monte Vendao a neve, és már körül is jártam ezt a kolostort, és itt van a kilátás a tájra, tehát 601 méter magasról, és most pedig haladjunk tovább lefelé, először egy gyalogszeres rész, utána pedig egy lejtmenet, egy kicsit a dombságból még megnézek, és a nap végén, ahogy említettem már az elején, a cél Rovigo.
Na jó reggelt mindenkinek, a helyszín Calazzo di Cadore. Megmutatom körbe szokás szerint a vidéket. Itt van a vasútállomás, vonattal érkeztem idáig, és ez az utolsó állomása ennek a völgynek. 743 méteres tengerszint feletti magasságban vagyunk egyébként, ha minden igaz. Itt van a biciklim, és arra felé indulok majd el. A cél a Monte Rite nevű hegycsúcs, 2183 méteres tengerszint feletti magasságban, és alatta a Passo Cibiana, azaz a Cibiana hágó lesz a cél, 1530 méter magasan, és utána pedig egy régi katonai úton tudok majd felmenni a hegycsúcsra. A tegnapi napon egy elég heves esőzés volt, és látszik is itt ennek nyomán, hogy még lent úsznak a felhők, és ezek olyan hangulatok, amiket én mindig nagyon szeretek. Remélem, hogy nem fog ma kialakulni eső azon a területen, ahol én járok, nincsen teljesen kizárva, majd meglátjuk. De egy nagyon tartalmas, nagyon érdekes napnak nézünk elébe, és a végén majd Longarone-ben landolok, ahogy legurulok a Monte Rite csúcsáról. Most egyelőre itt elköszönök, menjünk neki a napnak, tartsatok velem, sziasztok! Belül az utolsó kilométeren a Passo Cibiana felé. Ahogy ígértem, 1530 méter magasan elértem a Passo Cibianát. Itt vannak a környező hegyek, és arra megy tovább egyik irányban az út, én pedig arról érkeztem. Itt van egy rifugio, egy menedékház, és én pedig itt megyek tovább felfelé, a Monte Rite felé. Az út már is egy lezárással kezdődik, de szerencsére nem nekem. Visszatérő kérdés, hogy ilyenkor mi szokott lenni a kamerával? Hát elárulom, hogy ilyenkor mindig felkapja a Yeti, és utánam hozza.
Na sziasztok! 2183 méter magasról jelentkezem. A Dolomitoknak egy csúcsáról, a Monte Rite nevű csúcsról, ezt lehet, hogy nem is említettem még, hogy a Dolomitokban vagyok. Szoktam általában egy kicsit beszélni a csúcsokon, a hágókon, de most azt gondolom, hogy alapvetően átadnám a szót a tájnak. Egészen döbbenetesek a képek, amiket itt lehet látni. Itt van egy hegycsoport, nem tudom, megmondom őszintén, hogy mi a neve, azt tudom, hogy van benne egy Sassolungo nevű csúcs, gondolom, hogy vagy az lehet, vagy az. Ilyen néven egyébként van a Dolomitoknak egy még híresebb csúcsa, és akkor ezt az oldalt is megmutatom. Ez talán még egyel érdekesebb, mint az a másik. Itt van a Monte Antelao, ez egy 3300 méter körüli magasságú csúcs, és itt pedig van a völgy, amiben feljöttem egy darabig, és onnan bicikliztem fel ide, és ennek a völgynek a végében van Cortina di Ampezzo, 1224 méter magasan, ez egy téli olimpiai helyszín is volt, és így néz ki körbe minden, hát nagyon világon túli, nagyon szép és nagyon szívbe zárandó képek ezek, én meg is teszem mindezt, és mutatom gyorsan még, hogy merre is fogok legurulni. Itt van alattunk a Passo Cibiana 1530 méter magasan, és arról jöttem föl, Passo Cibiana, és arra fele fogok majd legurulni, miután leszerpentineztem ezen az először kavicsos, majd utána aszfaltos úton. Ott megy tovább a völgy, és a végén pedig legurulok majd Longaronébe. Azt gondolom, hogy most Bellunóig nem fogok eltekerni, az végül is csak idézőjelben egy szorgalmi feladat lett volna. Szóval nagyon köszönöm, hogy velem tartottatok, és most egy szép gurulás következik. Tartsatok velem! This is my rocket, on top of my own game, I'm never stopping. I'm taking my life into my own hands, go to space and beyond, where reality ends, to the worlds out there no one else has gone. Jó reggelt kívánok, üdvözlök mindenkit! A mai napon egy kicsit kikeveredünk az Alpok szorításából, és a helyszínünk Vittorio Veneto, annak is a vasútállomása. Látszanak még az előhegyek, itt a belvárosnak egy részlete, egy szép kis szobor is itt van. És a mai napon Pordenonéba biciklizünk el. Egy nagyjából síkvidéki nap lesz, kicsi szintemelkedések lesznek, hogy minden nevezetességet meg tudjak nézni, amiket beterveztem. Szóval ez az, ami ma ránk vár, egy érdekes programfüzért láthattok majd. Lesz benne egy szurdokszerű rész, Polcenigo, valamint a végén Pordenone belvárosa, szóval egyáltalán nem lesz unalmas. Tartsatok velem, megéri!
makes me wanna cry. When I look at you, don't be so shy. A different view makes me wanna cry. Don't be so shy. A different view makes me wanna cry.
Nos, ahogy látjátok, Pökkau állomáson vagyok. Egy megállóval elrébb bicikliztem, képzeljétek el, hogy éppen felújítják az Alnonsteini állomást, és beszélgettem ott több munkással is, fogalmuk sem volt, hogy hova irányítsanak, hogy az állomás egyáltalán működik-e, szóval idejöttem végül egy megállóval arrébről, de csak elindulunk Villachba, onnan a vonat körülbelül 2 perc múlva be fog futni, és ebben az irányban, Villachba el tudok vele, hála jó Istennek, vonatozni. Na jó reggelt mindenkinek, sziasztok! 2024 utolsó magashegyi napja következik, július 5-e van, és ebben az irányban indulok majd neki a túrának. Itt van a bicikli, és itt pedig a vasútállomás, Malnic településen vagyok, 1182 méter magasan, és nagyon jól kezdődik a nap, már is egy lejtmenet lesz, kb. 500 méterrel lejjebb kell kerülnöm, és onnan indulok majd el. Egy nem kis feladatot néztem ki mára, egy utolsó fogásnak, és ez nem más lesz, mint az Öszenig-zé nevű tó, 2394 méter magasan. Nagyon világon túli lesz, már holdbéli lesz a táj, lehet, hogy egy kis hóval is fogunk találkozni, ezt majd meglátjuk, és ami miatt eléggé nagy falat ez a nap, az nem más, mint a meredekségi szög, tehát ezt Ausztria legkeményebb emelkedőjének szokták mondani kerékpáros körökben. Egyébként egy lezárt útról van szó, tehát egy nem hétköznapi és eléggé neves próbatétel következik, tartsatok velem, és lássuk, hogy mi vár ránk ezen az igen kemény utolsó etapon. Nos, tehát a lejtő az ennyi volt, minden nap kezdődhetne így, és érdekesség, hogy nézzétek meg, ott még nem sütött ki teljesen a nap, de ott már igen, a látóhatár mögül most bukik éppen elő a nap. Leveszem a kabátomat, és ebben a pillanatban indulhatunk is fölfele mászni.
Kérem szépen, megérkeztünk a nehezéhez. Az Öszenigzé lezárt útjának bejárata itt van. Május 1-től szeptember 30-ig, 9 óra és 20 óra között nyitva van az út. Rövidesen délelőtt 10 óra van, tehát már mehetünk, és nyitva is van az út. Erre nem számítottam, megmondom őszintén, ez a sorompó információim szerint zárva szokott lenni. Hát most nincsen, vágjunk is bele. Once the sun is gone, I will find you down the hill. Now I know that you had me until the end. Come around, listen closely. Feel my breath and let you fall with me. You can feel me, kiss me, fall. Na, ki jön velem bringázni? Come around, listen closely. Mutatok egy érdekességet. Már eleve világon túli a panoráma ezen a vidéken, de mit találnak ki a derék osztrákok? Hegynéző panoráma paddal. Ez igen. De a másik oldalra is vállalható a kilátás. Kiss me, fall. Go on, go on. Go on, go Na sziasztok! 2394 méter magasan, itt az út vége, innen nem tudunk tovább menni. És itt van az Öszenigzé, a mai záró akkord, és 2394 méter magasan így néz ki az élet Ausztriában. Itt van a bicikli, és ebből az irányból érkeztem. Hogyha bárki érdeklődne, hogy a lábnap megvolt-e, akkor annak lemutatnék oda, és értelemszerűen ugyanezen az úton fogok majd legurulni. Ez egyébként Ausztria legnehezebbnek tartott emelkedője bizonyos források szerint, és ennek megfelelően is készültem rá, tehát már 4-5-kor felébredtem, ami tőlem egy elég nagy dolog, mert nem vagyok az a korán kelős fajta, szóval ez egy nagyon szép zárása volt, azt gondolom, ennek a 2024-es Alpok küldetésnek, és köszönöm szépen, hogy megnéztétek velem együtt ezeket a kalandokat, még legurulok ezen a lejtőn. Körülbelül 40 hajtű kanyar van hátra egyébként, érdekességképpen mondom, sőt lehet, hogy 45 is van, tehát nem kis munkája lesz még a kerékpárnak, az út minősége sem túl jó, szóval egy kicsit oda is kell majd figyelni. Tartsatok velem a lefelé vezető úton is. Reflection in this I-filled coffee cup in my hand. I look into the eyes of the biggest mistaker in all the land. But I don't wanna go. Please
time that I think of you. I'll be kicking myself a million times a day. When I think of you, when I think of you, a moment gone too soon. When I think of you, when I think of you, when I think of you. Na, sziasztok, szép estét mindenkinek! Villakból jelentkezem immár a szálláshelyemről, este 9 óra környéke van, és a túrát, a 2024-es Alpok kerékpár túrát ezennel berekeztem. Hát nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a filmet. Én azt gondolom, hogy ezúttal az Alpoknak kicsit a hátulját néztem meg, tehát nem is igazán volt ez tudatos, de valahogy így sikerült összerakni a programot, hogy most a nem igazán sorvonalbeli helyszíneket fűztem sorra, és szerintem nem volt élmény nélküli így sem, sőt, nagyon különleges helyszínekre sikerült eljutni, és innen Villakból, innen a szálláshelyről még egy érdekességet hadd mutassak meg, ugyanis az történt, hogy amikor bejelentkeztem ide tegnap, akkor egy nem tiszta szobát kaptam először, és távsegítségben sikerült nagyon hamar megoldani, és mégis ma is volt itt egy takarítás a szobámban, és hagytak itt nekem kárpótlásul egy kis csokoládét. Hát nagyon szépen köszönöm a vendéglátómnak, meg fogom enni, nem fog kárba veszni, az biztos. Úgyhogy jó élményekkel távozom Villakból, de nem csak Villakból, hanem az Alpokból, az Alpok vidékéről is. Köszönöm szépen, hogy még egyszer, hogy velem tartottatok. Remélem, nagyon remélem, hogy találkozunk legközelebb is. Sziasztok! You used to paint your dreams with a paintbrush. You used to speak to all with a smile. Your smile makes me